az édesanyja minden ember szívében különleges helyet foglal el. Születésünk előtt 9 hónapig a szíve alatt hordozott. Benne növekedtünk éjjel-nappal. Azóta is ő az, akihez először fordulhatok, ha fáj valami, ha öröm vagy bánat ér. Édesanyák számára mi vagyunk a legfontosabbak a világon. Milyen jó érzés, mikor fáradt a harder érünk az iskolából, és anyám vidáman vár. Segít a tanulásban, hétvégén kirándulunk. Gondoskodik arról, hogy legyen mindig tiszta ruhát, és felvidít a szomorúságért. Mindezért csak azt kéri cserébe, hogy jó gyermeke legyünk. Ez legtöbbször sikerül, de előfordul, vagy gondolt bánatot okozom neki. Édesanyánk azonban ugyanúgy szeret minket, minden évben a május első vasárnapja az édesanyák ünnepe, soha ne feledkezzük meg erről. Kedves édesanyák, tanulák, kis társaim nevében állok most itt előttetek. Olyan sokat tervezgettünk, készültünk erre a napra. Igyekezett osztályunk valamennyi tagja. Hogy is legyen, mi is legyen, mit mutassunk szépen, hogy örömet szerezünk anyababa népnek. Anyukátnak, nagymamáknak szóljon most a köszönet, szép versekkel, kis dalokkal szerzünk nektek örömet. Neked hol van, fogalmat sincs, mit tud egy édesanyja elviselni? Tud gondolkodni. Nem csak, hogy gondolkodni tud, hanem olyan ügyesen használja az eszét, hogy még a kompromisszumra is képes. Itt van valami, ami fölösleges. Nem fölösleges ott semmi, az egy könycsepp. Az meg mire jó? Azzal lehet kifejezni az örömöt, a bánatot, a csalódást, a magányt és a büszkeséget. Te egy lángész vagy. Megvallom az igazat, a könycseppet nem én, hanem az édesanyja teremtette. Szeressetek mindig, igaz szeretettel, a kincsetek vagyok, pici kincs, de ember. Édesanyja, beszélj róla, mondj el minden jót és szépet, mintha tegnap történt volna. Ha 100 szívem volna, mind érted dobogna, szelíd arcod, mind a szentban napfényként ragyogna. Nincs több, csak egy szívem, csak egyetlen egy van, ám de 100-dal sem tudnálok szeretni már jobban. Mosoly, ami fontosabb, mint más, öröm, amit másban nem talál. Elhallgatni miért kell.
tudnak lenni a legszentebb dolog, így volt mindig, s lesz még a föld forog. Egy anya tudja csak, hogy mi az élet titka, ő lett bele, meg sem született álmainkba. Ő életünk örök védelmezője, vigyázzatok hát rá, ahogy ő vigyáz minket. Óvjuk, ahogy ő óvja lépéseinket, mutassuk meg neki, mit jelent nekünk, hisz ha ő nem volna, akkor ma mi sem létezünk.